Na most mi a kurva anyám van? Kinek kell szétbaszni a fejét? Mindkettőtökét? Mi az, hogy ne legyek ideges, lemegyek hozzá, agyonverem anyáddal együtt az egész családot, kinyírom, te faszopó gyökér, te köcsög geci! Te itt nekem ne izéljél, mert szétbaszom a fejedet, te köcsög! Nem, hallod? Képek magukért beszélnek, szétbaszom a fejedet. Dagad geci! Ne röhögjél, már kitépem a fogaidat! Jó. Ne röhögjél, geci, nem tudod ám milyen vagyok, szétverem a fejedet, ha úgy van. Egész családvádat kinyírom a gecibe. Te itten ilyet nem fogsz csinálgatni. Mit képzelsz te magadról, te gyökér? Mit képzelsz te magadról, te gyökér? Szétbasszom a fejed, köcsög geci, ha? Mit képzeled? De most komolyan mondd el, hogy te neked mi játszod le a fejedbe, amikor ezt végigcsináltad. Mit? Az egészet, tehát ott a beszélgetés magáért beszél. Te nekem itt ne hajzéljél. Itt ne játszod a tudatlan, te gyökér. Hát de játszod a tudatlan, mert nem tudod miről beszélek, az közben ott van a bizonyíték. Hát nem tudom. Szia. Nem alszok, már most éppen valakinek szét kell baszni a fejét az interneten, anya, várjál. Hát mondjad, folytassad, most már tudok figyelni rád. Miről beszélsz? Na igen, és büszke vagy rá? Büszke vagy rá? Várjál már. Köskinek mondod? Na, én tudom, hogy mit csináltam. És büszke vagy rá? Büszke vagy rá? Ja, mondjuk. Igen? Én tudod mire leszek büszke, amikor könyökömmel beszakítom a fejedet, te dagad geci. Jó van. Ne rögjél! Ez van az, hogy nem tehetek ellene. Hát megmondtam neki is a véleményemet. Tudom én azt. Aztán milyen jól szopik? Tudom. Persze, nem tudod. Hogy tudod, mit fogsz megtudni? Sikosító nélkül az öklöm a seggedbe fog landolni, öcsi. Meg a tért kalácsom is ám, azt nem fogsz ám utána leülni egy életen át. Szét lesz baszva a fejeddel együtt. Hülye gyökér. Ne rögjél, szétbaszom a fejedet, te. Hallod, csak ragd le, ne szídd tovább a tüzet. Kurva anyátokat. Magyarázkodni. Jó van, dagad geci. És mi van? Az a fakt érdekel. Jó, legyél magadra büszke. Gyökér faszopó. Még valamit akarsz? Csak bejöttem. Bejöttél ide, azt meg se tudsz szólalni, na mi van? Mondjál valami értelmeset és hülye gyerek. Mit mondjak? Valami normálisat. Szerelmes vagyok a sárából, mi van azzal? Hát, semmi gond nincsen vele, csak az a baj, hogy egy büdös paraszt vagy, tudod? Jó és? Dagadsz, geci, na. Csá. Várja. Megint hívnak? Na, ide figyelj, mondj egy időpontot. Most mondj egy időpontot, Máté. Milyen időpontot? Amikor be tudsz jönni Győrbe, és elintézed csak a dolgokat. Mit akarsz elmenni? Szétbaszom a fejedet, az lesz elintézve. Nem fogok menni verekedni. Mert miért nem? Gyenge nő vagy mi? Nem, de most miért menjek egy ilyen... Mert lejössz. Ha nem jössz le, én megyek le hozzád. Házhoz megyek, ha nem jössz le. Miért, de miért menjek le? Mondom, mert lejössz. Meg lesz beszélve, lejössz. És ezt miért nem lehet normálisan megbeszélni? Majd lejössz, és meg lesz beszélve normálisan. Mit, dehogy is? Szarik a szád, Most mondtad, hogy mi van, én akarsz. szarik a szád, dagad geci. Mi van, vered a faszod a League of Legends, azt ennyi megy, vagy mi? Nem verem a faszom alól. Nem. Faszopó vid, na, mondj egy időpontot, mikor? Nem mondok időpontot. Mert fosik a szád. Nem. Mert mit fosik a szád? Na miért nem? Nem. Mert folysz azért, mert félsz. Nem félek. De félsz azért. Nem félek. De, akkor gyere le. Csak én nem akarok verekedni, nem csak simán megbeszélni a dolgokat. Azért nem akarsz verekedni, mert tudod, hogy utána nem fogsz tudni fölkelni egy hétig, mert el lesz törve a lábad, mi? Hülye Jó gyerek. van.
Mit jó van? Na mondj időpontot, dagad geci. Most mondja az Nem időpontot. tudok időpontot. Mert miért nem mondasz időpontot? Mert nem akarok verekedni. És miért nem félsz? Na, akkor mondj. Mert tudod, hogy nem menne, mi? Tudom, hogy verekedtem még. Hát te sok ideje megtapasztalod, milyen, hogyha agyonvernek. Pedig megtapasztalhatnád elég szívesen amúgy, én benne lennék, segítenék neked megtanítani, milyen az, mikor agyonvernek. Tudom, de én még nem szeretném. Miért nem szeretnéd, hogy agyonverjelek? Mondjad. Dalolják is magát. Na dalolják. Megverne? Mit csinálsz? Mert örülnél neki valaki megverne, vagy mi? Nekem még ne arcoskodjál ilyenekkel. Hozzám érsz, és addigra egy kék kezed eltörik. Nekem itt ne arcoskodjál, dagadgeti. Aha, nem arcoskodsz, ezt úgy nézel ki, mint a Dávid, a faszokó. Dehogy is, nem úgy nézek, mint a Dávid, a dagadgeci. Na, mondj egy időpontot, most mondj egy időpontot. Nem mondok időt. Mert miért nem mondasz időpontot? Nem akarok verekedni. Miért nem? Ennyire fosik a szád? Nem sosem, csak De fosol, innen ide hallom, hogy fosol, Pali. Hát remegsz, geci, a kibaszott telefon előtt, ide hallom. De úgy reszkedsz, mint hogyha ott lenne, fagyoskodnál a hülye gyerek. De úgy reszkedsz, ide hallom. Na mondja egy időpontot. Már? Ennyire félsz? nem félek, csak nem akarok verekedni. De félsz, ennyi. Ez a logikus válasz erre, hogy igen, Zoltán mesterem félek. Mert egy csicska faszopő dagat nő vagyok, ennyi. Ezt kéne mondani. Hát de úgyis elkezdte gyökész. Behúzod a farkot, aztán izélsz. Hülye gyerek. Arcoskodsz a neten, tudsz, de viszont mikor már élesbe lenne az info, meg minden dolog történt, akkor meg egyből iszesz, hogy jaj, meggyerek! Itt tudsz pofázni neten, meg röhögsz, de velem szembe állnál, geci, a földön fetrengenél, és könyörögnél az életedért, te csicskagyász. Nem könyörögni. De könyörögnél, mert nem élnél túl azt a napot, gyökér gyerek. Mit hümmögsz, hülye gyerek? Fejed beszakítom a monitorra, hülye gyerek. Ott nézed, geci, vered közben a faszodat a League of Legends-re, hülye gyerek. Nem dolgozok most. Ha most nem, most éppen hentájt nézel, azt arra vered a kis faszodat, hülye gyerek. Na, mondj egy időpontot. Nem mondtad időt. De mondd az időpontot. Nem. Mert miért nem? Mert nem akarok veled verekedni talán. Mert félsz? Nem. Na mondjad el, hogy miért nem félsz. Erre nagyon kíváncsi vagyok. Csak szimplán nem félek. Na, Miért kéne félnem? hát mert nem jössz el, ez már elég bizonyíték arra, hogy fosik a szád. Azért nem megyek el, mert nem akarok veled verekedni. Ennyi. Na, akkor mit akarsz csinálni? Mondjad el, mit szeretnél inkább csinálni? Csak szóval megbeszélni a dolgokat. Ennyi. És abba benne lennél, hogy lemegyünk valahova, beülünk valahova, megeszünk egy hamburgert, vagy nem tudom, amit szoktak a dagadt emberek enni, meg ilyenek, aztán beszélgetünk, és utána szétbasszuk egymás fejét. Ja. Semmi verekedést nem akarok. Én csak simán beszélgetni akarok. Na, és miről szeretnél velem beszélgetni? Mondjad el nekem itt szépen. Kedves leszek veled, jó? Nyugodt leszek, jó? Jó, most nyugodt leszek, eddig is az voltam amúgy. Jó. Mondjad el, miről szeretnél velem beszélni, akkor mondjad. Erről a egész dologról, hogy mégis mi történt, hogy Jó, most dióhéjban mondd el a te szemszögedből, hogy mi történt, mert nagyon érdekel az egész, úgy az egész szituáció. Jó, hát. Várjál, picit, mondjad, várjál már, mondjad. Mondjad. Érdekel, hogy te hogy látod ezt meg. Ja, mondjad. Engem érdekel, hogy te azt hogy látod meg, hogy ilyen dolgokhoz futamodsz, meg ilyen dolgokat teszel. Kussolsz! Nem veled, nem te vagy az, aki pofázik. Kurva anyádat, kussoljál már. Na, Gintli mehet. Oké, szóval hát ugye voltunk ugye a Szilveszter bulin, aztán hát most nem fogok ezen izélni, nekem megtetszett a sármus, ezzel nem tudok mit kezdeni, ez volt szerelem. Aztán ott elkezdtünk igazából beszélgetni vele. Jó, igen, ennyi elég. Na. És kialakult valami köztetek? Én érdekli volt, igen. És ő? És ő hogy látja ezt az egészet?
Na ide figyelj, megmondom neked mi az egész, mi a megoldás, na ide figyelj. Sőt, már nem is vagy a barátom, nem tudnak annak nevezni ezután. Mert gondolom, hogy tudod, hogy hol basztad el ezt az egészet. Ha nem tudod, hogy hol basztad el, akkor egy undorító ember vagy. Egy undorító, mocskos, utolsó szemétláda. Ha nem tudod, hogy hol basztad el. Hát, mondod, hogy nem szólom neked, vagy valami ilyesmi. Ez az egyik probléma, igen. Hogy olyan emberre mész rá, Hát, akinek van valakie. Ez a nagyon undorító. Ezért a fejlet letépném legszívesebben, és addig rugdosnám, még darabokra nem szakadt, tudod? Jaj, Zoli, én leginkább azért nem mondtam el neked. Na mondjad, miért nem mondtad el? Tehát pontosan ezt nem akartam, hogy ez történjen, mert... Tudtad volna, hogy ez lesz, ugye? És a távolságtartást az elészedről miért nem megoldható? Miért kell nyomulni? Miért kell egy faszopó parasztnak lenni, aki nyomul? Mondjad el, most. Ne várakozzá! Most mondjad! Mondjad! Mire várja? Még kitalálja anyát, hogy mit mondjál? Vagy mi? Te szavaidat akarom hallani, nem anyádét. Hülye gyerek. Nagyon visszajövök, várj. Persze. Na itt vagyok. Közben. Jó van. Itt vagyok, Bálint. Hú. Oké, nem akar felhívni újra? Mindjárt visszahívom. Ne hívj vissza! Easy. De már hívom is. Hívás kezdettek 2 másodperc egymás, már hívom is. Kicsöng. Mi az, hogy foglalt, te faszopó? Hát kurva anyádat szétverem. Na. Igen. Jó. Várja. Hello. So I just asked him, like, what the fuck are you saying, basically, you know? Because I didn't understand what you meant with that I was cheating on you. I wasn't cheating on you. You Please what? explain to me what he told you. You was cheating. He just explained the New Year thing. Okay, I don't give a fuck. Okay, so you was basically cheating on me with this fucking fat V. He wasn't cheating, You was. There is proof of that. but that's not cheating. That is what clearly cheating because you did even send picture That's where not you are right. literally talking about licking pussy. No, that's cat. I don't give a fuck. You was cheating on me basically, and you still possibly do, cause for some reason you have him on Facebook still. Yeah, but somehow you managed to make a group with him for sure. It's easy Because to I lie. told you that I'm gonna unblock him and make a group. And that's exactly what I did. Okay, but can you tell me why he doesn't wanna have a fight with me for an example? Cause he's such a big pussy. He can't handle a fight, so he just like cries about it and says like, we should talk about it instead. Yeah. Yeah, that's kind of. Okay, so here is my solution. My solution is the following, alright? There is 2 solutions for this whole stuff. The first one is that you two talk with each other and I disappear, or Gintly disappears and me and you will still talk to each other. I wanna just talk with you. Alright, because since this person called Gintly Mate and I told him the truth, that what I think about this whole situation is that he is a snake. By snake, I mean he's a person who you trust and uses your trust against yourself. You know what I mean? That he used my trust, that I trust him as a friend and he used it against me. És erre kilép. Mindegy. Rámutattam neki, mert ez komolyan, erre csak annyit tudom mondani, hogy egy gyökér vagy. Tehát, ahelyett, hogy inkább nem beszélnél az emberrel, te adod alá lovat és csinálod a fasságot.
De most, ha én szerelmes vagyok benne, miért beszéljél róla? Azért, mert van neki valakije. És hogyha nem szeretnéd, hogy szétbassza az a valaki a fejedet, akkor abba hagyod. The New Year Jó, thing. hát kiabáljanak. Jó, bocsánat, hogy tényleg 90 decibeles hangerővel kiabálok. Okay, the New Year, yeah, he's a fucking faggot. No, he's not gay because he likes you, but Kinda unexpected. and do you like that he likes you or what? It didn't sound like that. It sounded like that you like it that he likes you. And why do you shut the fuck up? Why do you two talk on Snapchat? And why do you two exchange pictures with each other? So yeah, they cannot be friends. Because Then block him. Okay, solution, block him. I told you already to block this fucking faggot. But I had him blocked until now. Okay, then you can block him again. Okay, and now Yes. I have another question as well. Why do you two was exchanging pictures on Snapchat? Meanwhile, I clearly ask you to not use that fucking application. And you told me and even showed me proof of you not having it. Meanwhile, you two were talking on it and exchanging Why pictures. she can't use that? For this reason, because she's using it to cheat on me with you for an example, or Justin for an example. But why you tell her what app she can use? I don't understand this. So let me make this clear. All right. So once you see your girlfriend using an application to talk with other boys, where she sends pictures of herself to other boys, do you think that's okay? Yeah, And one day, one guy on Messenger texts you and send you her nudes. What do you think? That's okay? I don't know. It never happened to me this. No, before. akkor most, sorry, I'm gonna talk to him in Hungarian, because I'm gonna tell this story to him in Hungarian, because that's easier for me. Oké, szóval gondolj bele. Egyik napról a másikra meztelen képeket látsz róla másoktól. Küldenek neked olyan emberek, akik állítólag nem is ismer. És az nem lehet, hogy egy, mit tudom én, sokkal régebbi kép voltam. És azoknak az embereknek honnan vannak meg például? Gondolom lementik, mert... De olyan emberek hogyan mentik le, akikkel sose beszélt az életében? Gondolom, nem tudom, volt olyan haverjuk, akik lementették, és elküldte nekik, nem tudom. És szerinted ez normális? Hát figyelj, azok... Hát attól függ... És neked van ilyen képed például? Milyen képen? Nude például. Nincs nude képen. Biztos? Pardon. Sarah, does he have any nudes of you? Does he have any nudes of you? No. Most mit nevetsz, amúgy ennyire büszke vagy magadra? Nem mondtam, hogy büszke vagyok. Hát de, nagyon úgy hangzik, hogy büszke vagy magadra. Nem vagyok büszke, de... Ez És miért nem vagy magadra büszke? Mondjad el, légy szíves. nem tudom. Na, mondjad, miért nem vagy magadra büszke? Hát lehet el kellett volna mondani az elején, de úgy voltam vele, hogy mondom el, mert tudom, Inkább- nem vagy, és Inkább leszel egy utolsó senkiházi faszom gyökér, igaz? Inkább úgy döntöttél, hogy inkább az leszel. ja, És De erre büszke vagy? nem mondtam, hogy büszke vagyok. De nagyon úgy hangzik, hogy büszke vagy rá, amit mosolyogsz, meg ilyenek, ide hallom. Olyan nagy mosollyal beszélsz, hogy szinte hallom, hogy lélegzelgetsz, hogy bele nevetsz a mikro. Hát nem bírod ki, nem saját magadat nem tudod. Vicc vagy. Nem vagyok is. De egy kibaszott vicc vagy, egy poém vagy, egy bohóc vagy, bazd meg, aki nincs kifestve, és nem a cirkuszban van, bazd meg, még nem fedezték, hogy mekkora amik geci. Csak az a baj, hogy annyira vagy vicces, geci, hogy senki nem nevet rajta, csak te temetsz saját magadról, hogy mekkora utolsó szégyen vagy, te gyökér. Jó, van, neki a baj. Nem kiabálok, csak elmondom rólad a véleményemet, és illetve mi 30 beszél, csak úgy mondom. Ja. Figyelj, el akartam megvenni, de... De inkább lettél egy gyökér. Aztán
úgy éreztem, hogy ugyanúgy fájt a vizet, és ideges lett, és hogy nem fogtam el. És így most jobb érzés, hogy így derült ki? Nyilván nem jobb. De azért büszke vagy magadra, nem? Nem vagyok Azért a büszke. kis 6 centis faszodat azért minden nem? De, nem. Azért, azért arra élvezkedtél ám, hogy szóba áll veled egy ember. Velem többen is szóval. Ja, férfiak lehet, na mindegy. Olyan vannak barátaim. Ezt úgy mondod, hogyha nekem nem lennének. Nem úgy mondtam. Hát de nagyon úgy hangzott. Csak úgy mondta, hogy jó férfiak. Bazd meg, egy olyan nőre vered a faszodat, aki nem van Pali. Hogy gondoltad te ezt komolyan? Ezt mondom, ezt hogy én velem nem hosszú. Mert én nagyon szerelmes vagyok belé, amióta volt az a újévi parti. Igen, és Mit igen és? ha én szerelmes vagyok például kibe, az azt jelenti, hogy velem ráfaszol, vagy mi? Hát honnan tudjam, te mit csinálsz ember? Én csak feltételezem róla. Mert miért az, ahogy viselkedsz, Geci, az hogy mit mondjak arra? Yes, why are you still fighting? Because he's a fake friend, he's a snake. Oh. De az az ember vagy amúgy Gintli, megmondom az őszintét, aki még akár a saját anyját is megbaszná, ha vonzódna felé. Nem biztos, hogy És miből? nagyon rosszul áll. És ezt miből tudjam? Be lennél baszva, rámásznál lehet. Yeah. Gately? But you really wouldn't fight for me? Shut up. Fighting for you. Why do you ask something like this? Because it's kind of like, Do you wanna break up? no, Well, it clearly sounds like you want. no, I'm just asking. Hát tudom, hogy te miket csináltál Sárában, meg milyen volt Na, a miket legfőbb, akkor ugye legfőképp mondjad. akkor, amikor végeztünk a pingpongos kis kiruccanással, és utána duzzog volt, amiket leművelt, ez mondtam, elég volt, ha mindegy. Na, és mondd el az okát most, légy szíves, hogy miért történt az. A te szemszögedből. Én azt onnan a faszomból tudja, én csak annyit láttam az én szemszögemből, hogy a Sára akar még valamit csinálni, de menni, és azért, mert ő még akart valamit csinálni, tehát bedurcisztál, és Ha veled akart egyedül autózni, segítek. Jó? hát igen, úgy, hogy te is jössz. De én megmondtam, hogy én nem fogok tovább kimaradni, mert én holnap dolgozom. Hát, ja, igen. Ő meg jönni akar. És szerinted normális ez? Miért? Ja. Szerintem itt nem tudom. Remélem majd, ha lesz barátnőd, akkor én is megbaszhatom. Tehát ezt úgy meg fogom baszni, tesó, hogy utána nem ismersz rá. Én is megbaszhatom, hogy megbasszom. Nem tudom, ezt is honnan szeretted. Biztos akarod, ember? Gyöndorító szemét gyökér, vagy nekem ez most lejött belőle az egészből. Jó van, én gondoltam, hogy így fogsz írni. Alapból nem így álltam. Hát nem tudhatod, nem tudom. Mert ha most elmondod nekem, mi a szituáció, megmondom neked, ne beszélj többet köz. Nem az lesz, hogy megmondom neked, hogy szétbaszom a fejedet, meg ilyenek, tudod? Azért kettő között van különbség. Van az a különbség, mikor megmondod, hogy te neked ez a meglátásod, meg az, hogy nyomulsz. Azért kettő között van. Hát ja. De attól függetlenül ez nem tudok tenni, attól függetlenül szerelmes voltam. Ja, figyelj, azt tudod ellene tenni, hogy most azonnal letél mindenhol. Majd ő letért. Na ide figyelj, nem játszunk ilyeneket, te megcsinálod most. És Discord, meg ilyen. Mindenhol, persze, mindenhol. Én nem akarom letiltani, az igazság.
És miért nem? Mert nem szeretnék letétlenül senki, attól függetlenül ugyanúgy szeretnék beszélni. Fejedbe beszakítsam a fejedet? Most azonnal letiltod. Nem akarok tiltani. Beszakítsam a fejedet? Tudom, melyik iskolába jársz, gyökér? Melyik iskolába járok. Nehogy azt higgyed, hogy nem találok oda. Tudom, hogy Na, akkor most azonnal megcsinálod, mert tudod, mire vagyok képes. tudom. Én nem csak itt tartóskodok a neten, én lemegyek, geci, szétverem a Akkor most azonnal megcsinálod, mint egy kis csicska, ugrasz arra, amit mondok, és csinálod. Ha nem csinálod, majd megtapasztalod, mi lesz. Hát de lehetnél. Most, erre az 5 percre az leszel. Mert? Mert nem vagyok senkinek a csicskán. És miért nem? Nem ér lennék a csicskán. Na, mert ilyen dolgokat csinálsz. Azért. Na, meg volt a letiltás? Na, Dagi? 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 Tudod, hogy engem ezzel nem tudsz megsérteni. Tudom, hogy körülért vagyok, de szarjál. Jó, öld meg magad. Dagi, tiltás meg volt már. Micsoda? Dagi, tiltás meg volt már. Nem volt tiltás. Akkor most meg lesz. Na mondj egy lakcímet, Mélyfőcsön, aki kerház. Mondj egy lakcímet. Ne rögjél, hülye gyerek. Hát aztán azért örültél, amikor elvittelek. Hát mert akkor nem tudtam, hogy egy gyökér vagy, tudod, Pali? Mi? Na akkor még nem tudtam, hogy egy gyökér vagy azért. Ja. De ezt tudom rólad, akkor tesó már aznap szét lett volna bombázva a fejed, geci, szét lettél vonázva, geci, ott lett a agyba, kibaszott elhagyatott házba, darabokba lettél volna. Pali. Kibaszott bokor alá bebaszva. Nem, hogy az ott házban. Hát Most nem ahol arról voltunk, beszélek. hülye gyerek. Nem arról beszélek. Akkor miről, amikor elvittél az állásinterjúra, azt meg is köszöntem, nem? Ja. Csak akkor sem tudtam még ám, hogy egy ilyen faszopó gyökér vagy. Büdös pervers faszopó. Na ezután, nézd meg a 2 képet, amit beküldtem. Ezután szerinted mit reagáljak, dagad kezű. Jó, ezután igen, de az előtt. Az előtt ugyanerről volt szó. Mindig sértegeted, megmondtad neki, hogy mit csinálj, mit szeret, mit ne szeressen, szóval ez normális. Egyébként But why did you send pictures to him? Zoli, azok csak simán szeret. Kussos! Én szoktam. Nem kussolok. Jó, akkor beszélj. Küldeni másnak képet. Ja, de én nem szoktam minden lánynak küldeni képet, tudod? Pali. Jó, de a Snapchat az nem egy olyan dolog, hogy most ezt küldött nekem képet, meg azt küldött képet. De látod, ez a baj a mai világa, hogy van kibaszott kurva. Okay, so why did you send him pictures in the first place? Because I still don't understand why is it normal in the today's culture to send pictures of yourself to random people that you don't even know. Neked hozzám zsömlét, hogy Aha, valami finomat. Mindegy, amúgy mit tudom ennek. zsömle is kell szállítsnál, Micsoda? meg zsömle is kell szállítsnál, amit nem csinálok. Igen. Meg kell valami kéksüti. 20-as kapszol. Le lesz magamérom. Jó, Ez adok egy folyás. Kéksüti valami, Mindegy, rábízom. Teljesen. miket markod. kellett, varias csiga, Az biztos nem, mert az nagyon sok. Inkább turostás lettek. vagy ilyen szilárd tudsz. Az is akár. Turos ilyen Az is jó. Az is van. tökélet. Na, folytatottuk a beszélgetést. So, what's the solution? Na, Dagi, nem létező barátnőd meg van még?
Igen. De ez csak kitalált kamuszöveg, igaz? Aha. Hát ezt gondold. Why Ja, the most fuck ne- am I fingers? Nagyon hallatszik az irónia a hangodon. Ezért tudjad már, hogy kivel beszélsz, légy szíves. Tiszteletet add meg. Na. Jó, most ez tényleg nem adod meg amúgy, nem adod meg. Na, figyelj. Most mondd el, szó szerint az ember, akit te állítasz, hogy létezik, az tényleg létezik, vagy csak az elmédben egy kitalált személy? Nincs az abban, hogy csak skizofrén vagy, csak vad be. Na, akkor létezik az az ember, akiről te beszéltél, hogy Szofiának hívják, és az iskoládba jár? Amúgy létezik, csak annyi különbség van közte, hogy nem a barátnőm ennyi. Tehát állítólag akkor még nem is beszéltél vele, vagy beszéltél már vele? Hát mivel a osztályba jár, ezért valamennyi beszéltem már vele. Szóval, ha jól értem, neked annyira beteg az elméd, hogy te azt állítod, hogy emberről, hogy jársz vele, miközben nem is, csak azért, hogy valaki más zaklass. Hát ezt azért nem így mondanám, de De igen, tehát egy beteg pervers faszopó vagy. Figyelj! Mire várja? Még kitalálja anyát, hogy mit mondjál, vagy mi? Ezek után meg mit akarsz? Hallod ezt? Miért? Esküszöm, meg fogom baszni. Súly megbaszol, videóra veszek, és átmondom, hogy leszek. És a fejélet fogok érni. Úra, pincs vagy! Az egész ház hallotta. Nem is érdekel, na. Akarsz még valamit? szóval családban Do you want to say anything to this fat ass? Say you anything? Do you want to say anything to this fat ass? No. Like, I don't know what to tell him. Okay, then he can leave the group, right? Wait, my dad is calling me. Wait, No, because I still wanna, just in case something happens, I'm scared, you know. so Can you you... just wait like 5 minutes? Aludnom kéne, de jó, ráérek. Mert este megyek dolgozni, azt ilyen hülyeségekkel foglalkoznom. Kedvem nincs az egészhez, bazd meg. Már rég aludnom kéne, 1,5 órája. De megint föl kell hozni ezt a témát. Most mit csinálsz? Mit csapkodsz? Ja. Jó szomjúságot, hogy itt vagy, nem tudom én, mit mondanak. Az ilyen előkelő családokba. Átnevezhetlek bohócnak? Jó, akkor bohóc leszel mostantól. Mert erre csak ennyit tudok mondani, hogy egy bohóc vagy. Egy bohóc vagy. Jó. Tehát egy hatalmas bohóc vagy. Fölvetted videóra legalább a beszélgetést? De hogy lesz? Jó, akkor csak nekem van meg, oké. Nekem úgyis jó. Minek legyen szép. Hát meg kinézem belőled. Azt mit csinálok szerinted vele? Honnan tudjam, visszahallgatod, de elmész fel a rendőrségre, azt mondod, hogy megfenyegettek. Honnan És tudjam. mit csinálok? Hogy is kit érdekel, Pali.
Kit érdekel Pali, de nem mehet találkozni. Szerinted ilyenek te fognak fogadni, hogy fél. So, like, I just want you guys to settle it if you haven't already. Okay, my settlement is he has to go. Okay. But can I also know what you talked with about her mom? I mean, I think I understood some of it. I told my mom his story about his fake girlfriend who doesn't exist, so he can be pervert and push on someone else's girlfriend. And what did she say? That he is mentally disabled Really? and perverted, yeah. That's what she said. Oké, akkor ki tudsz lépni ebből a csoportból? Micsoda? A csoportból kilépsz, és akkor 9 törölve a csoport. Hát akkor ennyi lenne, csak nem tudom, ti még akartok. Nem, én megyek aludni, mert legalább az 1 óra is legyen valami. Ja. No. Ebben már lassan 30 órája fönn vagyok, Pali. Ja, hát ez szarja. Nem teljesen, mert aludtam reggel 2 órát, de attól még, Ez nem sok. hát nem. Jó van, akkor nem tudom, Sára, you want something? Ennyi volt, le lett ignorálva a csá. Sure. És nem tudom, akartuk még valamit, vagy Arra várok, hogy kilép. Sára, you want something? Hát Geci, ha megkérdezik, az meg van pofája megkérdezni még egyszer. Megkérdezem, hogy még akar-e valami is. Előbb se szólt hozzád, mit akarsz? Már bocs, hogy így. Like, because of this, I don't even feel like talking with anyone else. Like, Yeah. Te volna, akkor tudom. Bocsánat. I'm only human. After all, I'm only human. after all, Don't put the blame on. me, Don't put the... dick.